Dr. Zsecovszky, a következő kérdésem arról szólna, hogy a Demondági Egyetemen úgy hallottuk, hogy indítanak OK és szakképzéseket. Amik közül az egyik a szomorú fűszfa vigasztaló. Hát próbálunk minél több zseniket létrehozni, ezért indítottuk ezt az új képzés, ezt a szomorú fűszfa vigasztaló kart éppenséggel, ez a legújabb és egyetlen szakunk, de próbálunk minél több kreativitást belevinni. Ez a szak ingyenes lesz a Demondági Egyetemen, hiszen ugyebár a szomorú fűzeket kell vigasztalni, erre képezzük ki az embereket. Ez úgy fog történni, hogy ugyebár helyszínen fogunk dolgozni, ahol igazi szomorú fűzfák élnek és pirulnak. Guatemala mellett egy kis falu van, aminek a neve Pangi faluba. Jaj, azt a üvegem, Pangi faluvára megyünk, ahol olyan atomnukleáris bombarobbanás történt, hogy a füzek életre keltek. És szomorúak. És nagyon szomorúak, ahogy a nevük is sugallja. És erre tanítjuk őket, hogy kivisszük helyszínre pár jó nevelt oktatónkkal, és helyszínen fogunk dolgozni, hogy kell vigasztani ezeket a fákat. És a Demondági Egyetemen reméljük egyre több hallgató lesz, és egyre több kar, ami lehet indulni. Például olyanokat akarunk betervezni, hogy bajusznövelő fogsorvédő szak, és szembe szappanvédő krém szakok, ez így fejlődésben vannak, de ki tudja még, hogy mik várhatók. Mondjuk bélgázpalackozó. Hát ezen nem gondolkoztuk éppen, de nem rossz ötlet, de ki tudja, mit hozhat a jövő. Igen, ez még a jövő zenéje. Pontosan. Így van.